amin mi ugye az előadásunkat tartottuk volna a cégről. Eleve így nem működött az összes lámpa az arénában, mert ugye teljesen beázott, úgyhogy ilyen katasztrófa volt egyébként az egész, de ami izgalmas volt az az, hogy nagyon sok ilyen kriptovalutával kapcsolatos eseményen részt vehettünk, és ott voltunk a Binance-nek is egy eseményén, és olyan helyeken rendezik meg ezeket az eseményeket, hogy így csak néztünk, konkrétan gondolom mindenki ismeri a Burj Khalifát, ugye ott van az a legmagasabb épület ugye a világon, úgyhogy valószínűleg ismeritek. És volt egy olyan esemény, ami így telébe a Burj Khalifa mellett volt, és így látni lehetett az épületet, nagyon-nagyon menő volt. Ez a Binance-es esemény pedig bent volt egy ilyen, most meg nem mondom, hogy mi volt az épületnek a neve, de úgy kell elképzelni, mint hogyha egy ilyen nagy piactér lenne, csak egy ilyen luxus épületben, és akkor annak volt így 4 emeletnyi kis oldala ott így kivéve, és akkor tele volt ilyen lehetett játszani egyébként, ugye voltak előadások, nyilván a Binance ugye egy óriási nagy cég, szóval gondolom, aki bármennyire is ismeretes a kriptóban, az tudja, hogy kik ők, úgyhogy nagyon jó volt, hogy ott így vezetőkkel, marketing menedzserekkel lehetett ott találkozni, beszélgetni, szóval nekem ez egy óriási nagy élmény volt. Tanultok jogat is, nem? Ki tartja most? Vagy tanultunk kereskedelmi jogot, még az első vagy a második fél évben, de hát ez nekem most már több mint 2 éve volt, úgyhogy meg nem mondom. Eleve egyébként szerintem nem tudom, hogy hány tanár tanított eddig, satsz per kb. Azt mondom, hogy talán 30. Abból a 30 tanárból, aki engem tanított, abból tudom talán 5 tanárnak úgy rendesen a nevét, akik vagy több órát is tartottak nekem, vagy a konzulensem, vagy nagyon szeretem, vagy nagyon nem szeretem tanár, úgyhogy nyilván nem fogok neveket mondani, de azt, hogy a jogot kitartotta, azt most pont nem tudom. Egy férfi volt egyébként, 50 és 65 közötti korban, és online volt egyébként is tartva egyébként a jog. Úgyhogy, ja. Bocsi, hogyha itt ilyen össze-vissza értelmetlenül beszélek néha, csak tényleg most már nagyon nyom a fejem. Értem. Én is beteg vagyok. Akkor lehet, hogy ez valami vírus? Nem hiszem. Mondom, már Dubajban elkezdtem érezni, hogy picikét beteg vagyok, úgyhogy tudja, hogy a klíma, mert ilyen megfázós érzésem van. Jaj! Kaptam rózsákat. Hihi. In the name of Jesus. Na jó. Mi a véleményed a Pure Glow hajformázóról hosszabb távon? Sok sikert kívánok a céljaid eléréséhez. Köszönöm szépen! Én egyébként nem szoktam sokszor hőt használni a hajamra, de nagyon szeretem a Pure Glow-t, úgyhogy szerintem ez egy nagyon jó minőségű termék egyébként, ami hogyha az a kérdésed, hogy hosszabb távon jó-e, akkor maga a termék az biztos, hogy jó. Az, hogy a hajadnak mennyire jó, arra azt mondom, hogy semmiféle hő, amit a hajadra használsz, az napi szinten nem ajánlatos. Hogyha te most a Pure Glow-t használod mondjuk hetente egyszer-kétszer, akkor sokkal kevésbé fog egyébként ártani a hajadnak, mint mondjuk egy hajvasaló, mert ugye úgy van kialakítva, hogy bocsi, nem szoktam beengedni senkit a live-omba. Köszönöm szépen! Voltál már lézeres bőrfiatalító kezelésen? Nem, lézeres bőrfiatalító kezelésen még nem voltam. Voltam már különböző olyan arckezeléseken, amiket mondjuk mikrotűvel csinálnak, például a Skin Pen, vagy a Revitalize Pure tollacskával, ugye az is ilyen serkentő, és azzal ugye hialuronsavat is ott így beledolgoznak a bőrbe, úgyhogy, de semmiféle esztétikai műtétem vagy beavatkozásom egyébként nem volt, úgyhogy amikor azt mondom, hogy hialuronsav, akkor ne az ajaktöltésre gondoljatok, mert rajtam nincsen egyébként semmi megcsinálva, hanem ez ugye egy ilyen felszíni folyamat, amit ott így csinálnak egy ilyen kis tollacskával, és az így hidratálja a bőrödet. Igen. Jó, el fogok most köszönni, de jól vagyok, köszönöm szépen. Köszi mindenkinek, aki itt volt, azt pedig még inkább, hogyha bekövettek engem itt TikTokon, és akár Instán is. Instán fogjátok egyébként a versennyel kapcsolatban majd látni a híreket, aki így most utolsó pillanatban csatlakozott be, akkor annak még egyszer elmondom, hogy úgy néz ki, hogy el fogok indulni a Magyarország szépen versenyem, úgyhogy erről majd láthatjátok a dolgokat, meg hogy mi hogy alakul. Valószínűleg az Instámra fogok erről
híreket így kirakni, úgyhogy szorítsatok majd nekem, és csodás napot kívánok nektek, aki pedig ugyanúgy meg van fázva, mint én, annak jobbulást, mert többen írtátok, hogy betegek vagytok ti is. Ezt a tollacskát meg lehet valahol vásárolni? Nem, vagy biztos, hogy meg tudod vásárolni, de nem ajánlom, hogy ezt magadnak megvedd, hanem ezt klinikában csinálják. Én az Art & Face klinikába járok, és ott szoktak nekem néha ilyen skinpenes arckezeléseket csinálni. Raktam ki videót TikTokra is, és Instára is, ahol meg vannak jelölve, de még egyszer mondom, Art & Face klinika a neve, és nagyon sok különböző bőrfiatalító kezelést csinálnak, úgyhogy ha rámész az oldalukra, akkor azt látni is fogod. Minden véletlenül a termék megérkezett gombra nyomtam, de szállítás alatt a termék mi lett? Fogalmam sincs, nem szoktam vintidezni. Miért lehet az, hogyha felviszem az alapozót, ragad utána, és hozzányúlok, lejön, elkenődik? Vagy az arckrémeddel van a baj, vagy az alapozóddal, tehát lehet, hogy olyan arckrémet raksz fel alá, ami nagyon zsíros, nagyon csúszós, és nem tud rajta szépen megtapadni az alapozó, hanem elcsúszkál miatta. Én egyébként, hogyha egy matt alapozót használsz, akkor biztosra tudok menni, hogy az nem fog rajtad elcsúszkálni. Én ezt használom, alá egyébként én most arckrémként csak a cicaplasztot használom, és ezt a szérumot így közvetlen az alapozó előtt felrakom, hogy egy picit így jobban behidratálja a bőrömet, mielőtt felmegyek rá az alapozóval, de vagy az alapozó, vagy a krém, amit használsz, az lesz ott a probléma szerintem. Köszi mindenkinek, aki itt volt, és találkozunk majd a holnap reggeli készülődős live-omban ugyanígy, picikét korábban, mert holnap, vagy nem, szerintem kb. Ugyanekkor, 11:30-ra megyek majd be egyetemre, úgyhogy igen. Köszi még egyszer, és sziasztok, szép napot!